Ahol tudok azt. Meg azt a kurva, hogy nézett Ó, ki. hogy be tudom állítani, hogy nézzek ki, let's go! Én is akarom. Várjatok, mindjárt. De csulás a kijelző. Mikrofon. Várjál. De hangos vagy, bázd meg! Oké. Hát én úgy nézek, Engedjetek mint be. van. Én egy reptéren vagyok. Várj, és itt meg tudok hívni. Invite friends, várjál. Aha. Jó, várjál. Még nem... Várjál már! Megvárlak itt titeket. Mit csináltam? Most meg túl halk. Beléptem hozzád. Beléptél? Invite még egyszer. Ment. De mihez kitettem a kezem? Az a Itt nagyon bagol a mikrofonod, geci. Hogy mászok amúgy? Értem. Hol klikkel? És a jobbal mit csinálsz? Nem tudom még. Mert csak így kinyújtja a kezem. Ajjaj. Kinyújtja a kezem. Hát ez mert tudok fogni valamit amúgy? Megfogjam a picsát? Hopp, megfogtam. Na ez jó lesz. Nézzük csak meg, mi lesz ebből. Hello! Ja, hogy... Mi nem Szopadsz. Itt fekszel, bazd meg. Halló? Na, hello! Szoszi! Hello, szia! A backpack. Na jó, lezuhantunk a... Open? Hadd állítsam be izét. Graphics, low, medium, az is mehet lóra, csak hogy itt. Flare? Van nálam egy flare. És így tart. Na, van rope. Hogy nézd, itt egy flare. Ráklikkelsz. És a backpack. Van flare, lantern. Felvettem a backpacket. Figyelj. Tessék. Shift-tel tudsz lunge-olni, hogyha mész. Ezt add már egy kicsit, vagy ezt honnan szedted? A jobb klikkel tudsz felhúzni a másikat amúgy. Ja, azért nyújtja a kezet. Aha. Ping location. Jó. Amúgy én szerintem Áj! éhes vagy. Meg elestél, barát? És ez poison. Ne, megint! Nagyon poison. Kívülről nem tudom magam És még. kevesebb a staminám. Nem tudom, sajnos szerintem. Ez mi, bokor? Ez csak bokor. Ez mi bokor? Az olyan kötél. Gyerünk, másszál fel, bazd meg! Jó. Hogy szóval fellőttem a geci. Amúgy Adi nálam van ilyen kötél. Milyen az? Ha? Amit így le tudnék dobni most? És felmásztok? Aha, mert ott... Aha. Akkor másszunk még feljebb. Hagytam elengedni. Hagytam elengedni ezt a buzikatelet. Azt, arra még nem jöttünk rá mi se. Megvan. A space-szel. Ezt fel kéne venni valahogy. Tudjuk felvenni? Hogy kezdek el mászni? Hát tudod, nyomod a bal klickt. Én amúgy elhoztam azt a tudom könyvet. felszedni, bazd meg. Nem tudom felszedni? Hoppá, na én itt vagyok fent. Nem tudom. Jó. Aha, van egy Hát first ott van, aid kit. Jól felhasználtuk. Airline food, na add ide. Egyek? Én elkezdtem enni. Egyek? Jaj! Aha, és most én hiper-szuper erős lettem. Van, ezt tegyük már be a izétbe. Granola bár, ezt is be kéne. Betettétek? Tegyétek meg be a cuccokat, itt van ez a granola, valaki egye meg. Sports drink, look. Ajaj, sötétedik, srácok. Ezt látom dobni nektek? Aha, igen. Aha. Tibi, itt van energy drink, ettél már? Én ittam egy vizet. Azt toljad be. Várjál. Most nekem adtad be? Aha, most megnyitottalak. Úristen, de gyorsan mászik! Nekem is most gyorsabban megy. Hallod, itt két kézzel kapkod. Aha, most álmos lettem. Féleképp. Na várjál, ott... Hát itt. Aha, csak le kéne menni, mi? Látjátok, hogy pingelek Anyád. amúgy itt? Én nem. Igen, de azt mivel csinálod? Ja, aha. A közi görgőt nyomod. Görgő. Hopp! Nézzétek, ott van még egy luggage. Amúgy. Hol? Pingemen. Meg Nem. balra is vannak még luggage-ok. Hát nem látom azt. Ami ez a ping, ez lófasz. Geci messze. Az, hogy messze pinget nem látom amúgy. Aha, ott. Ja. Nem? Vagy mi ez? Ah, ott lent, sziklák ott van, között ott van, előtt ott van, van. Látom. Hát itt le tudunk menni oldalt, nézzétek.
Menj előre. Azt Ajaj. mondom. Csúszik a... Ouch! Az fájt. És mi van, hogyha így megyünk le, hogy közben climbbolunk? Aha, figyelj! Hogy? Nézd rá és nyomd a mászást. Ja, látom. Ouch. Közben 5-1-re vezet a mouse Let's go. Infernon CT-ként. Oh, shit! Ne! Baszd meg! Jó. Leestél? Nem. De hol van a Tibor? Mert csak valami hangot hallok. Hello, én is szevasztok. Hello! Nem rossz ez a ping bong. Miért van egy ping? Ez mi a fasz csinál? Elhitteltem. Ha megyünk. Itt? Bingi bong. Te jössz velem, Bingi. Mi itt nem tudunk Itt felmászni? van alma ezen a izén, nézzétek? Nem. Előbb ez mondjuk mérgezett engem, szóval óvat fog esni. Nem tudsz ledobni kötelet, Adi? Nincs nála? Nincs nálam. Vagy backpackbe tettetek? Hát nem, amúgy. Ja, hát akkor Én nem. nem fog tudni fölmenni. De ez Erre, minek erre tettük gyere, be? Fili, erre. Ó, várjál, látok, hogy jobb. Azaz. Aha. Értem már. Megvan a logik. Ez mondjuk valaki másnál legyen, és akkor nem lesz Frog felhelyezve. Rises, az mi? Fog fries? Ez mi történt? Nézzük, Frog Rises, azt mondja. Ja. Mi? Bagel? Én megeszem. Na? Ez most, jó, ez most. Na? Én megettem. Egyelőre semmi. Ezt lehet, hogy mindjárt Két olyan Zsolti? trippem lesz, hogy beszarok. Na figyelj, én oda átugrok. Akkor megeszem fel, hát mennyi ízét van? Ajaj, jó poison, vagyok. poison, nehedd meg. Nagyon haldoklok. Mondom a taxot, jó? Mutatom, figyelj. Aha, azaz. Oh, mint egy csöcsre úgy kaptam rá. És ott hova megyünk, srácok? Itt át balra, itt balra. Hopp, itt egy kis pihi. Nem, nem. Hoppá, megvan. Au. Hoppá, hello, budi gyerekek. Au. Kiesett le. Szia, Rölti. Figyelj, Jó, figyelj. szépen. Megyek. És hopp! Megvan? Itt Azaz. vagyok, én itt Nem vagyok. vagyok. Hello. Hello. Nagyon érzek enni. Ez hogyha hol van? Rölti, kell kötél? Várjál, ez nem jó. Dobok Kötelezzünk kötelet, várjál. egyet. Belöklek a gecibe. Ne. Akit teszem a Mennyire kezembe, érde, tudok Zsolt? lökni. Menj arrébb. Ne Jó, löktesséd jó. a köcsög. Megvolt. És hogy kapom el? Elbetű. De nem tudom. Pofod, Mondja fel az tudok elbetűt. adni egy csicska lángos? Várjál. Tie not. Most megvan. Aha. Hoppá, na most gyere. Ember, Oh my nem God. vagyunk Utána nem tudom jól. föl... Az a baj, utána már nem tudjuk fölvenni, vágod? Ez itt Ja. marad örökre. Szóval ezt így óvatosan kéne használni. Ja, hogy az ott marad? Ez mondjuk... Aha. Hogy ne Ez tudnád viszont- fel? Miért nem tudod Mondom, fölvenni? bazzeg. 11-1 a mouse-nak. Hogy tudom felvenni, ez a szar. Felvettem a hátizsákom. Add ide. Van egy Már másik. meggyújtjuk a campfire-t. Mi ez? Mondom, hogy Chain, izének. chain launcher. Egy Meg másik lehet... Tropics Day 3. Ja, hogy elértük a Ez helyet. kinyílt, várjál, ez kinyílt most, nézd meg. Elmúlt a köd. Várjál, ezt most sütöm. Nagyon jó. De És az... ez mi ez a muksó itt? Hello, Várjál csak. H statue, open. Anti-rope cannon, megint egy anti-rope cannon. Ja, hogy meg kéne nyomni egy cook, oké. Hogy teszem be? Hallod, ez egy jó map. Hogy tudom megni... Ezt Na mondom, jó. hogy kinyílik egy idő után. Srácok, álljon meg egy cigi szünetre, azt mondom. Blast azért kihozott gyújtót. Várjál. I know a mondod, spot, hogy ott I know a spot, bro. Egy no spot. Hát akkor másszunk. Azt nem erre kéne menni amúgy. Fú, badeg. Most menjünk le és onnan fel. Ja, az lesz az igazi. Várjál már, Adi. Eldobtam a izét. Várjál, Adi. Hol vagy? Hol vagy? Le kell menni, srácok. Amit balra menjünk. Úgy van több is.
Többet is le tudsz hozni, vagy Az csak enyémbe egyet? is kéne. Ó, el Most is ledobtam egy párat. várjál, dobok a tiédbe, tedd az enyémbe. Várjál. Hát ez két... Nem, várjál, ki kell szednem valamit onnan. Mi van benne? A flare-t azt kivehetem? Vagy a chain launcher? Melyiket vegyem ki? A flare-t. Nem tudom kiszedni, várjál. Jó, ez nem kell. Edd meg, Adi. Kaptál egyet. Hogyha ezt tedd már be a... Nagyon nehéz. Nagyon nehéz, nem bírod? Na akkor utcú neki, srácok, fel kell menni. 12-1 a mouse. Ó, itt még van egy luggage. Hallod? Piton. Mi az, hogy Piton? Trail mix. Hallod? Mi? Piton és Mi? trail mix. Tényleg van egy piton. Ez mi a Ez ge- ilyen vágod? Aha. Karabiner. Ja. Ezt tegyük már el. Hát, nézd, itt van. Azt tartsd a Jó, kézbe. megválok a trombitától. Ajaj, ez szúrós. Ez Én szúrós. akarok átmenni. De várjál, sprinterek és felérek oda. De nincs meg! De megvan. Most álmos lettem, bazd meg. Nekem Valami- nagyon kicsi a staminám, srácok. Granola bár. Mini lecsi. Fogd meg! Van antidót, az kell majd. Az, aha. Az hogyha nem dobsz egy... Srácok, itt van baj. Na mi? Valaki nem dob le nekem, vagy nem kell? Meg kell mászni. Tibor, majd állj meg és nyújtsd a kezed. Jó. Megyek. Esek le. Jaj. Áú. Amúgy várjál, van ilyenem, várjál. Ne! Bazd meg! Nőtt meg kötelet, nyugi, ott van. De az miért felfele lóg? Igen, miért fel... Zsolti, ez a csinál már valamit. Jó, várj egy kicsit. Nem tudsz rajta megpihenni? De milyen faszélok felfel az a szar? Felfele Mert lóg az a antiróp. geci. Oké. Ja, Mert mi? antiróp. Antiróp kajak. De meg tudod fogni itt. Nem, kap Nem de. fogok tudni felmászni, bazd meg. Ezt látjátok a Jobb kezem. kötelet? Azaz, Azaz. Ott van! Mi? Aha, Igen, csak tedd le. teheted. Ledobtad, bazd Meg a meg. geci. Most ledobta teljesen, bazd meg. Geci, Bocsi. konkrétan a pofámra esett. Ezt lehet megmásszuk. Nyújtsd a kezed! Ah, kösz. Na, jövök én is. Kell valakinek antidót? Jobb. Kösz. Viccelek, Isten őriz. No. Milyen drop ez itt? Az nem jó, Zsolti. Ne. Zsolti, nincs rajta semmi. Ez hol van? Nem tudom, nem merek lejjebb menni. Na Mizu? Jó, akkor ez nem erre. Szerintem arra nem menjünk. Zsolti. Ilyenkor hova spawnol vissza a gyerek szerintem? Nem tudom. Teljesen elrészek. Vártunk mászni ott. Vagy lefelé, a semmi sincs alattunk, az a baj szerintem. Halló? Nem. Szia Zsolti! Egy szellem! Adi, ne! Ne! Ott mögötted Zsolti, van a hol vagy? szellem. Szépen nem tudsz... Itt a kezem, nem disznóláb. Zotya, addig nézd már körbe, hogy merre tudunk menni. Igen. Hát ez itt nagyon gatya, csak titeket tudlak nézni. Gondolom el kell érni a következő szintig, És itt nem? fog... Igen, egy szobornál tudtok feléleszteni. Köszi. Zsolti, bassz meg, amúgy tudtam, hogy ott nem kéne Nekem is lemenni. kéne. Figyelj, ez most egy nagyon nagy hadművelet lesz itt, jó? Úgy ha elkapjuk valamit... Bazd meg, ezt el... Mi? Adi, ezt te kifutásból. Nem, ezt nem. Vissza. Nyújts ki, úgy. Kösz. Oké. Na várjunk a világnak. Várj, akaszd be azt a szart! Aha, Akaszd be! aha. Jó vagy, jó. Azaz. Ne! De, az jó. Jó! Hí, bazd meg, kéne az anti-gravity rope. Csak mondom, Adi, hogy Tibinek kevesebb a staminája.
Az elbasztak úgy balfasz vagy. Aha, Kész kéne, igen, kész kéne, igen. kész kéne! Megúsztam! Megúsztam! Él még, él még, él még. Gyere! Mikor látod a staminánk? Igen, igen, látom a statjaitokat. Jó, Hol van ez. gatyait? Itt bent tudok átmenni a hegyen vagy valami? Hát nem. A picsába. Srácok, jön a izé, nézzetek le! Mi? A Aha, köd, köd. bazd meg, megeszek. És akkor mi van? Ez gatya. Nem tudom. GG? Itt nagyon alatta maradtunk. Hát de Borja, hát jó van bazzeg. Addig az elindult, nem tudom hova, de... Hát amerre látok. Jelenleg. Hopp. A fázok. Fagyaszt a köd, gec. Itt Au. van Cluster Shroom, ezt bezobálom. Az jó. Fagy a picsám. Befogy a picsám. Meg fogunk dögleni. Meg faszol. Ennyi volt. Oké, Akkor ugorjunk leestem. a gecibe. Én leugrottam. Fú, de bebasztam a fejem. Spectating yourself. Éltek még? Nem, én leugrottam direkt. Na oké. Time 43 perc. Itt vagyok lent. Aha, a másik Gyere oldal. föl! De lefele kell menni. Már? Hello. Adi? Itt vagyok lent. Ott hallott a gyerek. Geci, kettő izét kapok, bazd meg. Kettő fejet, bazd meg. Várjál. Itt vagyok! Ugorhatok, elkapsz? Itt vagyok, srácok! Tényleg, ha el tud kapni? Ó, nem, meghaltam! Mi? Haha. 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 Létezni. Jaj, geci. Na jó, a bandage-et mindjárt használhatjuk akkor. Pont most. Tropix. Az atyának miért ilyen a feje, figyelj? Mi ezzel a bajod? Puszi. Na, gyere. Na, Hol vagy, Adi? most jobbra megyünk el. Hova tűnt az Adi? Itt vagyok. Ja. Várjál, figyelj. Na. Kér valaki egy drinket? Nekem most nagyon energy drinkem. Oh, shit. Már előle. Erre az meg. Ezt elhoztam. Na. Fények, geci. Igen, igen, abban nem menj bele. Belementem. Csak egy kaja. De nézd meg, mi van a hátizsákon. Zsolti, hol vagy? Te itt oldalt föl. Van egy alma. Staminám, haldoklom. Gyere, gyere. Fasz. Előjük ide a anti-gravity rope-ot. Nem tudok menni. Mi az, hogy nem tudsz menni? Leesik. Meghaltál? Zsolti, meghalt, tesó. Na gyere vissza akkor. Húzzál föl. Kösz. Lőjük itt el az Hallod, anti-gravity nézd rope-ot? meg, hogy mi van a táskámban. Szerintem ott meg tudunk pihenni. Hallod, nézd Van meg, egy mi van a alma, az táskámban. kell? Az add már ide. Eltess meg. Na. Közbátja. Na. Hát, szakatja. Menjünk erre? Hát, ja. Hát az is. Ezt másszuk meg, nézzünk oda. Megmurdált, keci. Itt láttuk, hogy csak így legördül a kis teste. De még nem jött a szellem, szóval lehet él. Nem, mert X lett a két szeméről. Ez gatya. Bazd meg, ez kurva szar helyre jöttünk. Ott, arra. Mondom, itt ellövöm a rópot. Szia Zsolti. Bazd meg, még Hello. föl tudtatok volna húzni. De nem tudtam, ott nyomtam a jobb klikket, bazzát, nem volt elég.
Na figyelj, A közepére valahova. Most Á. haltam meg. inkább ide Eddig így. down voltam. Hát honnan tudjam, bazd meg. Hát én nem tudtam elmondani. Az De még lehet, kiabáltam. az nagyon nagy tax. Figyeld, Hát nem Figyeled. hallottalak. Az azt jelenti, hogy dead volt, ezért nem hallottalak szerintem. fogd meg, bazd meg. De akkor még nem voltam dead. Igen? Jaj, nem, ez Jó, nem itt- jó tax. Ugorj előre. Várjál. Nem jó. Ez gatya. Az baj. Van még valami staminám, ami nem tudom mi ez. Az energiaitalból. Nem, nem jó. Ne! Kapd el. Nézd, ott nem tudunk megállni. Szerintem ott meg tudunk állni, nézd. Itt. Le fogok esni. Jaj, bazd meg. Na jó. Nézd, ott meg tudunk állni. Szerintem nem tudok majd. Mutatom, figyeld. Elmenjünk balra. Ezt nézd meg. Hát, Takom egy millimétert, nem hallod előre. Mi a fasz? Na várjál? Várjál, mert ez itt nem lesz jó. Mi ketten állunk itt. De jó lesz, jó lesz. Buzi eső esik. Másik. Oké, itt jó. Azt a kurva, ez mekkora ötlet volt, bazd meg. Nagyon jó, geci. Várj, úgy mász rajtam. Azaz. Mász rajta. Hogy mehetünk tovább föl amúgy, teljesen jó. Azt. Na. Ne, geci. Timo, bazd meg itt a Timo! Timo Jungle, újra nem érkezésem, bazd meg. Gyere erre. Kurva életbe adorjál. Szerintem erre. Ott van valami luggage. Ott egy lug... Ott van Inda. Én legyek, miért Á, vissza nem tudunk mászni, szerintem. Á, vigyázz, mögötte! Basz... Sem fogtok. Menj ki onnan, nem lesz staminád. Még belugrott! Na bazd meg. Ott az... Szedd össze a Tibit. Él Hol még, van? él még, Hol van? Csak ki van ütve. Hol van? Alattad, mindjárt alattad. Ott. Szevasztása! Tudom carrizni? Így egy kicsit nehéz a szitu. De az a baj, hogy hátizsákjában vannak... Aha. Várjál. Hogy... Azt a kurva. Közben a halott zotya az néz. Zsolti nem mondja, geci, itt láttak, hogy így hullok le mögötted, bazd meg a izébe. Várjál, nekem kéne valami... Jaj. bandage az nem jó. Várjál. Na. Okosan. Na jó. Gyere utánam. Nagyon sok itt ez a geci gomba amúgy, bazd meg. Erre. Hopp, azt nézd. Ja, az nem jó. Azt néztem eddig. Oda. Merre megyünk? Azt a kurva. Ó, vigyázz. Hát az... Anyát Abba bele picsája. kell menni, sajnos. Ne, inkább a tüskébe menjünk, nem? Várjál. De és jobbra nem tudtok menni? Vagy nem arra Várj, kell? várj, Balra várj, kell? ne! Élek! Az Élek. én szemszögömből ezt láttad volna. Azt a kurva. Most ha tudunk menni arra, addig követ? Indultam. Igen, még van egy ilyen bomba, bazd meg, fel lehessen megütni szinteket, mert ez ilyen elrobbantok. Az az Adikám, nagyon jó. Jövök. Droppolj. Most! Itt balra. Mhm.
Ó, Solti! Nem, jó kaja is lesz, bazd meg, mert... és most nem volt sem. Hát üdvözöllek! Hála? Én újra én. Vágod? Nagyon éhes vagyok. Annyit tudnék most enni. Ez van valami tekercs. Scroll. Open. Várjál. Nem tudom olvasni. Inspect. Dear diary, bad news. The ship captain made an oopsie and we wound up crashed on this mysterious island. Thankfully, Mr. Rush. Alpine. Aha, ott már látom a smoke-ot. Listák vagyunk. Ott van egy luggage. Aha, luggage. Hol vagyok? Luggage. Aha, pitont, ezt le tudom tenni. Van nálam egy piton. 2 is, ha úgy vesszük. Ja. Anyád! Ez nagyon Aha. nem esik jól! Bújj el valami mögött. Én se. Lehet a lámpás csinálni valami? Igen, nézzük meg. Hol vagy? Aha. Ja, Aha. ez kell. Az knock! Jól vagy? Aha. Oké. Csak fázom egy picit. Ez még az én A láva mellé kell menni. És abban mit tudok csinálni? Meg tudsz kapaszkodni. Ez itt mi? Hát akkor fordítom, az ott fel még? Valami fegyver. Látom. Nem? Varázs megy? Ez befagyasztja. Igen, fagyasztja a picsát. A kék. Ez elalta ketti. Ne berri. Csumi. Jaj, bazd meg! Elszakad a piton. Anyád, kilő. Anyád, két voltam van meg. Nem jó? Hol? Az el fog múlni. Jaj, csak szépen lassan kell. Erre ne itassanak meg? Faszommal. Ott nézlek, titeket hallod. Menjünk el a izével, nem? Lolkai. Aj. Bandage fel. Léci. Katya srácok. Ott volt a kezedben. Esek, esek, esek. Ja. Estem. Valahogy túléltem. De szerintem merre menjünk amúgy, bassza meg. Próbálj meg átmenni belőle. Az hogy értem túl? Gyere, Tibi. Nem jó, nem jó arra srácok, nem lesz jó. Ne. Te kapsz plusz energy. De mire rakod, hogy fölmenni felé? Anyád, ez mi a geci? Itt látjátok? Ha? Mit? Halló? Haló? Miért nem tudok ezen a faszom pitomon fölmenni? Nem látom. Hallod, én csak fényet látok valami. Hol vagytok? Ugye alá. Hol vagytok ember? Ezt nézd meg, geci. Hát ez kurva jó. Hot tub? Heal-el? Háttább. És van Yellow Winterberry, nem tudom mit csinálni. Heal-el az a Meggyógyít szar? mindent. Hát semmit nem gyógyított meg. De mit jobbra elindulhatunk felfele, nem? Merre? Erre? Ott voltam. Honnan jött? Ott valahogy úgy. Így, maradjunk itt bent. Maradjál. Maradj bent. Mekkora a jacuzzi, mint a sípályánál amúgy. Oké, elállhatnál. Halló? Na jó, kamasz. Menjél csak, az jó lesz. Gyere, tartom. Megyek egyre. Ugorj. Jó. Gecit a láva mellett, bassz meg. Azt a kurva. A konkrét a láva mellett meg tudok állni amúgy.
valaki elindult, meg tudom, fel tudom húzni ide. Várjál. Már megbasz a lába, geci, mert megdöglöttem. Ha belementek, akkor nagyon nem megyek Nézd vele. fel a karakteret. Valaki ilyen megtisztáztak. Nincs. Nincs. Nekem semmi szaminám nem maradt. Ó, megfogtalak. Vigyázz, csúszol. Ne, Csúszol. meghaltam. Csúsz. Meghalok! Basz. Fel se pofozni, nem lehet ezeket. Az meghalt. Az gatya. Na? Oké. Aj, more! Csak én élem túl. Geci, meggyújtott a kurva lába, bazd meg. Én visszahozlak titeket. Én csak... Na jó. Szervusztok barátaim, mindjárt csatlakozom. Ámen. Kár, hogy nincsenek checkpointok ellenére. Ja. Ez egy gatya. Ja. Most de ugye nem az elejétől kell. De akkor ez valószínűleg ennyi a játék amúgy. Tehát van az a map, meg ez a Vannak rész. levelek. Na jó. Én amúgy felvettem az egészet. Még a OBS-sel? csét is. Van egy 3 órás videóm. Miért vetted fel? Jó. Ezt megvágom, azt átküldöm. Funny moments. Ez az lesz.